Életem első lövése, hát körülbelül 5 méterről. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy egyáltalán eltalálom-e a célt. Egyáltalán nem vagyok biztos benne. Mondhatni, hogy inkább meglepődnék. Karácsony van, hát nem úgy néz ki az időjárás, de ettől függetlenül ennek az egyik bizonyítéka, hogy ajándékokat kaptunk néhány nappal ezelőtt, illetve hát a feleségemmel ajándékokat adtunk egymásnak, és az egyik meglepetés az volt a számomra, hogy kaptam egy íjat, meg egy ilyen céltáblát, még soha nem ijeszkodtam életemben, de igazából tulajdonképpen ez nem tűnik egy rossz ötletnek, hogy kipróbáljam, de hát az a helyzet, hogy ezt így nem akarom csak úgy lerakni a földre, hanem egyrészt akarok neki csinálni egy állványt, amivel körülbelül ilyen mellmagasságba fel lehet rakni, és akkor úgy lehet rá lőni, meg akarok mögé csinálni valamit, hogyha esetleg mellé lőnék, akkor ne menjenek el a vesszők a fenébe. Arra gondoltam, hogy valami nagyobb kartondobozt megtöltök kartonokkal, és akkor az lesz mögötte, meg fából, majd mindjárt itthon körülnézünk, hogy mi van, ilyen bontott raklapdeszkák, meg tetőlécek, meg ilyesmik vannak. Valami kis állványt fabrikálunk, és ha már így van, akkor ezt megmutatom nektek is, hiszen hiányol. Tehát többen írták, hogy mostanában már szinte csak termékbemutatók vannak, úgyhogy idén úgy gondoltam, hogy ismét mindent, amit itthon készítek, azt megmutatok nektek is, hát ha el tudtok lesni belőle technikákat, ötleteket vagy bármit, úgyhogy akkor IS céltábla állvány készítés. Na gyerünk! Amint láthattad, itt a műhely tetején, ha aki még nem tudná, a műhelyem egy konténer, ennek a tetején van még körülbelül 1 méterrel följebb egy tető, és azt azért csináltam, hogy mindenféle ilyen maradék anyagokat oda be tudjak zsúfolni, hogy amikor szükség van rá, akkor elő tudjam szedni. Na most is így tudtam eljárni, ezek az 5x5-ös tafnik, meg egy tetőléc darab, látod, hogy be vannak festve barnára, még egy korábbi ilyen kis kerti épület bontásából származnak, nem túl rossz állapotúak, csak egy kicsit rondák, de igazából nem korhadt egyáltalán, úgyhogy ezekből fogunk dolgozni, így az alapanyag már megint ingyen lesz. Amikor ilyen újrahasznosított anyagot használ az ember, akkor fokozottan figyelni kell arra, hogy ne maradjanak benne csavarok vagy szegek, mert ezt utána az asztali körfűrésszel fogom a megfelelő méretre, meg formára vágni, és hát az nagyon nem lenne vicces, hogyha a körfűrész lappal elkapnék egy csavart, az tönkre teszi a lapot, ami meg nem egy olcsó mulatság, főleg nem, hogyha egy jó minőségűt veszel, úgyhogy ki kell szedni, és jól át kell nézni az egész anyagot, hogy biztos ne maradjon benne semmi. Ide berakok egy képet, hogy nagyjából mi az elképzelés, milyen formát akarok csinálni, és hát mivel ugye a stafniból van 2, lécből 1, ezért, hogy szimmetrikus legyen a léc, lesz a hátsó láb, és igazából szerintem, hogy stabilan álljon ahhoz a 2 első láb, meg a hátsó láb, az nagyjából ugyanolyan hosszú kell, hogy legyen, tehát ebből a 2 stafniból is ugyanilyen hosszú darabokat fogok vágni. Most ezekre feljelölöm a lécnek a hosszát, és akkor először levágjuk őket egyforma hosszúra, és aztán pedig, nem tudom mennyire látjátok, a képen fönt, ahol a 3 fa csatlakozik egymáshoz, ott, mivel a hátsó láb az ugyan szemből nézve függőlegesen áll, a másik, a 2 első láb az viszont egy bizonyos szögben, ezért fönt kell belőlük vágni egy ilyen elég hegyes szögben, hogy úgy tudjanak majd illeszkedni a hátsó lábhoz egy
keresztül menő csavarral mind a 3 fa egy pontban, úgyhogy azt is kitalálom, hogy milyen legyen ez a szög. Na, és akkor az az elképzelésem, hogy körülbelül ez így ilyen szögben állnának egymáshoz képest, és akkor gyakorlatilag itt, ugye, hogy az a cél, hogy itt ennek a felületéhez ugye illeszkedjen ezeknek a felülete, tehát tulajdonképpen ennek a vonalát kellene ide így átvetíteni. Így most körülbelül ez a vonalzó ezzel párhuzamos. Viszont most már itt sötétedik, és ezért nem látnék különben, itt kint nekem nincs villanyom, de most például baromi jól fog jönni ez a Neutos lámpa. Múltkor már egyébként mikor az autóba ablakmosó folyadékot után töltöttem, akkor is baromi jól tudtam használni, mert ugye ott is tök jó volt a sötétben. Most meg egy ilyen nagyon egyszerű kis vékony drótból hajlítottam egy kampót, mert annyira könnyű ez az egész, nem tudom, szerintem ilyen fél kiló sincs, hogy simán ez is elbírja. És akkor ide felakasztom. És olyan, hogy itt is, 2 helyen is tud ilyen racsnisan mozogni, és akkor így például így egy ilyen szögbe be lehet állítani, és akkor hol a kapcsolója. Így azért mindjárt más a munkaterület. Ide kirakom a gépet, mert nem szeretek ott bent a körfűrésszel sem dolgozni, mert minden fűrészpor lenne ott bent, aztán akkor meg nem győznék takarítani. Na hát kihoztam a fűrészt, de az a baj, hogy nézd meg, ez elég nagy szögbe állítható ez a toló, de még így sem elég nagy a szög ahhoz, amennyi nekünk kéne, úgyhogy sajnos mégse tudom ezzel a géppel megcsinálni, úgyhogy levágom ezt is kézi fűrésszel. Így fognak összeállni, ugye itt, ahol ilyen hegyes szögbe levágtam, ezek így ide illeszkednek, látod? És akkor így lesz ez a középső láb, és akkor itt, nem is tudom, egy ilyen gyors szorítóval, hol van egy ilyen nagyot találtam, ezzel így összefogom, és akkor itt átfúrom, mondjuk itt, és akkor itt keresztül megy rajta egy csavar, és az lesz tulajdonképpen maga a zsanér, amin ez a hátsó láb el tud majd fordulni, ki tud nyílni, hogy ugye le lehessen támasztani, mint egy festőállványt, vagy nem is tudom mit. Ezután a 10-es menetes szálból levágtam a megfelelő hosszúságú darabot. A vágott vég sorjáit a néhány hete érkezett 370 wattos köszörűmön szedtem le, hogy könnyen rámenjen az anya. Erről a gépről van külön videó.
A két első lábra vízszintesen egy 5x5-ös tafni darab került, ez tartja majd a céltáblát alátámasztó polcot. Hogy biztos vízszintes legyen, mindkét lábra felmértem a 60 cm-t, és beállítottam, hogy középen legyen. A csavarok szárának átmérőjét tolómérővel mértem le, ennek a használatáról nemrég készítettem videót. Ez alapján kiválasztottam egy megfelelő átmérőjű fúrószárat, amivel a felső anyagban előfúrtam a csavaroknak. Erre jött a 15 cm széles deszka, amiben szintén előfúrtam. Majd oda próbáltam a vesszőfogó célt, hogy lássam, hová kerüljenek az azt hátulról megtámasztó deszkák. Ahol a deszkát csavaroztam keresztül bele a stafniba, ilyen 60 mm-es csavarokat használtam. Itt csak nagyobb csavarjaim voltak, az nem tudom mennyire látszik, azok túljöttek, ezek szerintem 12 vagy 13 centis csavarok. Ezeknek a végét majd le fogom vágni sarokcsiszolóval, hogy itt hátul ne lógjon ki. Ide egy 90 mm-es csavar lett volna ideális, de most olyan nem volt itthon, hát ugye mindig abból dolgozunk, ami van, már amennyiben abból normálisan meg lehet csinálni a dolgot, mert így sokkal olcsóbb, ugye maga az anyag is. Ezek mind ilyen hulladékanyagok voltak, ezek bontott raklapdeszkák, ezt mondtam, egy épületből származik ez a deszka, nem tudom miből. Még annyit meg akarok tenni, hogy igazán stabil legyen a szerkezet, hogy ezt a deszkát innen hátulról is megcsavarozom szerintem egy-egy csavarral. És akkor itt most úgy kellene eltalálni, hogy pont a deszka élébe menjen. Nem is tudom, mennyi ez, talán 80 millis ez a csavar. Igen. Ugye az azért jó, mert keresztül megy az 50 millis tafnin, és még 30 mm, tehát 3 centit fog fogni a deszka élében is. Hát szerintem ezt nem lenne muszáj, de meg sem árt, hogyha még innen is megfogjuk. Így lesz aztán igazán stabil. Meg hogyha itt elő van fúrva neki, akkor nem repeszti keresztül, nem repeszti szét ezt az anyagot, olyan szempontból is jobb. Na, és akkor végülis ennyi, ezeket a csavarvégeket gyorsan ott kint levágom. Nem szeretek itt bent sarokcsiszolózni, mert akkor tiszta por lesz, fém és sarokcsiszoló korongpor az egész műhely, ezt megutálom, úgyhogy kiviszem és ott kint levágom gyorsan. Arra mindig figyelj, hogy ne hagyd szerte ezeket a hegyes csavarvégeket, mert aztán abba a cipővel belelépni se vicces, meg bármit tönkre tud tenni. És akkor itt már egyből azt is meg tudom mutatni, hogy ez hogy fog működni.
Na, itt felállítottam, körülbelül ez a dőlésszög szerintem jó lesz, így már stabilan el, és akkor találtam egy ilyen vékony láncot, nem is tudom, ez még mi a fenére volt egyszer régen, és akkor ezt ide két csavarral felrakom, az egyik felét ide középre, másik felét meg ide erre. Így, és akkor ez innentől kezdve mindig ugyanennyire fog tudni kinyílni, és a hátsó lába nem fog tudni hátra elcsúszni, becsukni meg, összecsukni meg, így össze lehet. Tök jó. Na, hát életem negyedik lövése volt. A 4-ből 3 belement, a negyedik meg ide mellé, ilyen körülbelül 5 méterről, úgyhogy van remény, hogy a jövőben menni fog a dolog. A lényeg, hogy látjátok, itt van az állvány, lefestettem fehérre, arról nem csináltam felvételt, hát el tudod képzelni, ez egy vízbázisú mat fehér festék, egy rétegbe lekentem, hogy mégis valahogy kinézzen, látod, végül is ilyen az állvány, és aztán mivel azt olvastam, hogy a kezdők általában fölélőnek, ezért úgy gondoltam, hogy ide teszem mögé ezt a hőszigetelő anyagtáblát, meg mivel ez egy 30 fontos, így kezdőknek viszonylag erős szerintem, ezért attól tartottam, hogy ezen a 7,5 centis lőlapon vagy vesszőfogon keresztül megy a vessző, és ez igaz is, mert látszik, hogy fogja, tehát emiatt is érdemes volt mögé rakni ezt a hőszigetelő anyagtáblát. Ebbe beleütöttem 2 ilyen kis üvegszálas virágkaró darabot, azt volt 1 darab, azt elvágtam 2 és ide beleütöttem, ez tartja, meg ide, amennyire látszik, mögé raktam egy raklapot, meg egy kartondobozokkal megtöltött kartondobozt, meg amúgy is itt a szomszéd felé egy ilyen bitumenes lemez van, úgyhogy itt én ezt úgy érzem, hogy ez így viszonylag biztonságos, hogy nem fog átmenni a szomszédba a vessző. Egyébként itt nem laknak, egy ilyen szőlő ültetmény van, nyilván ahogyha itt lennének a háttérben, akkor nem lőnék. Na, a lényeg, hogy ilyen lett a kis állvány, ezentúl tudok majd gyakorolni, aztán ki tudja, lehet, hogy a jövőben még IAS tartalmak is lesznek, de hát abszolút kezdő vagyok, úgyhogy ez aztán nem olyan téma, amiről mernék beszélni. Remélem, hogy hasznos volt nektek ez a kis famunka, hogyha igen, kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!